Előtte? Előtte, igen, előtte. Kameráz már van. Kameráz. Megy el már a videó? Hogy ment? Te fújtál? Megy már? Igen. Tudom, ami húzó verseny van. Várjatok! Szétszakad. Nem jó, van másik! Van másik! Menjünk el! Beneveztek? Tele vagyok! Gecivel? Ez az új? Az új, húzd rá a fejed és fújj föl. Szépen, hol van? Az állától, az állától! Zselés! Lassan! Várjál! Sünis a hajad. Sünis a hajad! Már kiszakadt. Nem szakadt még. Az állától a duplát! Húzz fel a fejére! Ez az! Húzzad! Imádom a külföldi embereket. Imádom. Várjál! Várjál, vigyál! Nincs ezért! Én nekem volt olyan, hogy felszívtam az orromon, azt a számon kifújtam, azt így húzgáltam. Az orromon bent voltam, meg így fogtam a két végét, azt keresztül ment az orromon. Nem számít. Innen veszed neki az állát! Nem lesz meg az ezres! Nem áll. Jelenleg a sárga Mindáig fújt föl neki. Több áram volt Hagy fújja föl. az akkumulátorjában, mint ebbe a mikrofon. Az órával. Nagyon delay. Tehát egy picit türelmet kérnék. Picit türelmet kérnék. Amit ígérek, nem fog sokáig tartani, de rengetegen kerestek meg, hogy ezt kérdezzem, azt kérdezzem. És én főtitkár úrral akkor folytatnám is ezt a szakmai fórumot. Ott tartottunk, ez a főbe van késve, ezek az útdíjak, Legendák vagytok, barátaim, legendák. nem sok. Az amikor elcsöppent. Te hülye, ne ütögessél ma az a szarra, tudod milyen kemény. Mindjárt fejbe ruglak, ne bassz. Ez még mindig videózik? Vedd föl. Dugd bele a földről, tedd ide a fejed. Vegyük külön biciklit. Tedd ide a fejed. Várj. Gyere, nem áll. Léci. De ne a léci, erre normálisan. Dika szodiló. Azzal a számadattal annyit tudok csak én elképzelni innen a padról. Ez nagyon-nagyon Annak az orrára húzd rá. az autópályák elég jó állapotúak, tehát viszont ami törvény, az törvény. Be kell tartani. Hogy jöttök? Mi van azzal a kamionossal? Mi van azzal a kamionossal dolgozóval? Aki megpróbál egy kicsit a törvényt kerülni, kis kaput keresni.